Sziasztok! Ebben a videóban nem GTA-zni fogunk, hanem válaszolok a kérdéseitekre, amit kértem tőletek, hogy kérdezzetek, vagy írjatok kérdéseket, és akkor videóban meg válaszolok rájuk. És hát nézzük, miket kérdeztetek. Annyira szeretem, amikor akkor merül le a kamerának a akkumulátora, amikor elkezdek felvenni egy videót. Na, szóval igen, kezdjük az első kérdéssel. A háttérben most menni fog egy ilyen golfozás. Jó kis GTA-ba. Na, először lövök egyet. Az igen. Spin. Na, első kérdés. Tervezel-e más játékokkal játszani a csatornádon? Hát talán, tehát nem, hát annyira nem biztos, de lehet, hogy kipróbálunk majd egy pár új játékot. Mert igazából van még. Vannak ilyen autóversenyzős, meg más GTA hasonlók. Második kérdés. Hány éves vagy? Hát most pontosan nem szeretném elmondani, de annyit mondanék, hogy 12 és 18 között. Megölted az Ender Dragont a Minecraftos sorozatodba, ezután mi lesz? Hát ezután még csinálunk egy végső live-ot abban a világban, és kimaxolunk mindent, meg... Igen, kimaxolunk mindent. Enchantolunk, meg gyémántszet. Mondjuk el kéne mennem addig bányászni, mert elég kevés a gyémánt. Gondolkodtál már azon, hogy más GTA játékokkal játszanál? Igen, van San Andreasom is, de az engem annyira nem kötött le. De lehet, hogy GTA 4-et kipróbálnánk majd valamikor. Nem most, még nyáron. Hát az se biztos. Elerett az esőn, az nagyon jó, abba a legjobb golfozni. Mi inspirált arra, hogy elkezd a YouTube csatornádat? Hát igazából néztem más youtubereket, meg igazából egy kicsit unatkoztam is. És egy kicsit azért is kezdtem a csatornát. Ó, nagyon szép. Hogyan jönnek a videó ötletek? Hát én próbálok olyan videókat csinálni, amik valamilyen módon összefüggenek, és mondjuk ha van vagy volt egy live-om, akkor talán csinálok egy montást belőle, akkor már van egy videó, vagy ha csinálok ilyen zenés videókat, azokból se kell sokat gondolkoznom, mert van egy csomó, amiből lehetne csinálni. Csak hát idő, az nincs. Meg tudnál osztani egy vicces, vagy emlékezetes pillanatot a videózásból? Egyszer, amikor vettem fel az egyik talán a második timelapse videót, akkor, akkor a kameraállványom feldőlt, és hát kicsit, a kamerám picit megsérült. Ide most bevágok egy képet a sérüléséről. Igazából semmi belső sérülés, csak ott egy kicsit behorpadt, vagy ez nem is horpadás igazából. Jöhet a következő. Amúgy ilyen szakadó esőben szoktam én is golfozni. Ahogy még soha nem golfoztam. Ja, vannak-e nehézségek a videózásban? Hát igazából van amikor semmi időm nincs videót csinálni, de azért... Az igen. Azért valamiért megpróbálok felvenni, ilyen például a Blockcraft, vagy ilyen zenés videók talán. Lesz-e face reveal? Tudtam, hogy ezt amúgy valaki meg fogja kérdezni. Hát talán lesz, de az tudja, hogy nem most lesz.
mostanában, hanem nem tudom, pár év múlva talán, ha még videózok akkor, vagy csinálok videókat. Milyen tanácsot tudná mondani annak, aki most kezdi a videózást? Hát, hogy bízzál magadban, és próbáld meg megtalálni a jó oldalát. Mármint, hogy ne arról szóljon, hogy hát tudod, hogy azt se tudod, miről csinálsz videót, csak úgy, hogy legyen valami. Mik a céljaid a csatornáddal kapcsolatban? Hát célnak tekintem igazából, hogy 5000 feliratkozó, először jó a 500 is. 5000, úristen. Mikor kezdted a YouTube-ot? Hát az első videóm az 2021-ben volt, de nézni YouTube-ot azt tudjuk, úgy, hát 2016 közepe talán. Hát 2016 körül, közepe vagy elej, nem tudom. Miért kezdted a YouTube-ot? Hát szerettem volna informálni, meg felvidítani embereket, hogyha ennyi. Ki inspirál hogy videókat csinálják? Hát talán aki azt mondom, hogy inspirál valamennyire, az a KD csapat. Mi a 3 kedvenc dolgod? Kedvenc dolgod? Ez hogy értve? Akármi? Hát, hát szerintem az első a PS, második ez a házi mozi rendszer, ami igazából nem is nézek rajta a filmeket, csak zenét hallgatok rajta. Harmadik meg mondjuk a telefonom. Belemegy a vízbe, úristen! Ez hol állt meg? Jézusom! Mi a kedvenc féle videód, amit csinálsz? Hát a legjobban ilyen zenés videók, kazettás, meg ilyenek. Olyanokat, vagy playspotting, olyan videókat is nagyon jó csinálni. Michael az topon van. Ja, meg szeretek live-olni is. Lesz-e valamikor élőadás barátokkal? Hát szerintem élőadás nem lesz, de hogyha lesz is, akkor az videó lesz tuti. Vagy Minecraft, vagy Call of Duty. Az sokkal jobb ketten. Ja, hogy nem is olyan rég megkérdeztem egyik barátomat, hogy lenne kedve egyszer egy videót csinálni, hát annyira nem volt elragadtatva az ötletemtől. Hogyha választanod kellene PS és telefon között, melyiket választnád? Szerintem a telefont választanám, mert hogyha mondjuk valami baj lenne, akkor azzal tudok segítséget hívni, meg a PS-hez meg folyamatos energiaellátás kell, hogy működjön. A telefonhoz meg feltöltöd, csak annyira kell a áram. Milyen hosszú megvágni egy videót? Hát az attól függ, hogy milyen videó. Mondjuk egy Minecraft végigjátszás az 9, 10, 13 óra, de hogyha leülök és föl nem állok onnan, akkor olyan 6 óra alatt megvan. Az igen, Michael. Ja, a playspotting az gyorsan megvan, az 3-4 óra. De hogyha föl nem állok onnan, akkor meg 2 óra alatt megvan. Meg a zenés videó, hát az elég egész hosszú, de annyira nem vészes, olyan 4-5-6 óra. Igen, 4-5-6 óra, vagy 4, hát, de hogyha nem állok fel a vágástól, az értelmes volt, mindegy, akkor olyan 3 óra előtt megvan.
Na, egy következő ember. Ki a kedvenc youtubered? Hát, annyira kedvenc nincs, meg olyan sokat nem nézek YouTube-ot. Mert nincsen olyan sok időm, szabad időm. De hogyha nézek valamit, akkor az KD csapat. Spin. Hogy visszakanyarodott? Mi a setupod? Hát az elég hosszú válasz lenne. Ez a kamera egy Nikon Coolpix L29. Majd a leírásba berakom ezt amit most elmondok. PS az PS3. Majd a leírásba berakom ezt a választ. Michaelnek hogy lehet plusz 12-je? Na, egy újabb ember. All time kedvenc saját és más videója. Hát, hogy az all time, hogy mindenkori. Hát a sajátom az talán az a mentőhelikopteres még tavaly. A másnak meg az is KD csapat, mondjuk hű, most pontosan nem tudom. Most hirtelen a címét. Mi? Eltört a labda, vagy mi? Obstructed. Na, mindjárt megnézem a címét. Na, és az a címe, hogy Job Simulator, elkaptuk a... Nagyon kedves, hogy csak úgy leáll a kamera, de hogyha nem vette végig, amit mondtam, akkor az volt a másnak a kedvenc videója, hogy Job Simulator, elkaptuk a bolti rablót KD csapattól. Igen, KD csapattól. Mi a kedvenc repülőd? Boeing 747-8 vagy Boeing B-52? Ezek. Ó, ez az utolsó kérdés. Ez ugyanez, hogy miért kezdted a YouTube csatornádat. Ez meg az volt, hogy ugye informálni szerettem volna embereket, meg felvidítani. Ennyi. Michael kicsit vonatkozik ott a háttérben. Meg is nyertem igazából. Jaj! Egyből látok valamit. Az igen! Most elütjük. Ússzál egy kicsit. Hát ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Köszönöm ezt a 3 évet és a támogatásokat, lájkokat, kommenteket. Remélem leszünk még itt még 3 évig, vagy még többet is. És tényleg, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, hogyha még nem tettétek volna meg. Sziasztok!